Hol volt, hol nem voltam, a 0. napon túl, ahol a nagy színpad kúl, itt kezdem a történetem. És ne vedd okoskodásnak, ha kérhetem, de ha van a koncerten, akin a legszebb a szeplő, akkor a sztoridban legyen ő a főszereplő. És ha tényleg jó arc meg okos, ráadásul környezettudatos, akkor hozzám hasonlóan tudja, hogy a PET palackot a szelektívbe dobja. És kérhet bármit, vagy egy jó napot. Te ki vagy? Látom, a bicepszet pumpált, de az eszed kihagy. Se baj, majd én felveszem, ne izgulj, nyugi. És jöhet is az arcomra az összes puszi. Na meg évfordulókra a legklasszabb holmik. Így lesznek teljesek a szuper, közös hobbik. Aztán pont egy ilyen úton, ott fent a csúcson letérdelek, és egy olyat kérdezek, amibe beleremeg a térdetek. Így lesz majd házunk, takaros, közös kuckó, hangulatos, sőt, lesz majd ágy is, szekrény, meg kisgyerek, aki örökli a szipli-szeplős részeket. Ő meg figyel, tanul, menti, ami menő, és a legmenőbb játékokra így lesz mindig vevő. És ezért is lesz majd laza, mint az apja, mert ív helyett az okos tanácsokat kapja. Gyűjtsd a palackot, élj tudatosan, és célozza szelektívbe mindig pontosan. És ha mégsem ér célba az, amiről papolok, egy ábrát azért még ide pakolok. Ha látsz egy üres palackot, vedd le a kupakot, gyűjtsd szelektíven, és hagyd, hogy a PET palack újra éljen. További információkért pedig látogass el a szelektíven.hu oldalra.